Sziasztok! A mai videóban ezt a manónak a második részét fogjuk megcsinálni. Készítünk neki egy kis cipőt, amivel elindul majd a manó teste. Hogyha tetszik, és szeretnéd elkészíteni velünk ezt a, nem is karácsonyi manó, hanem inkább csak egy sima, egyszerű manókát, de karácsonyra akár, akkor gyere és tarts velem! Sziasztok! Akkor kezdjünk is neki a manónak a lábának. Most azért hoztam nektek ezt a kétfajta színt, mert többen írtátok, hogy inkább Catania fonállal készítenétek, és a másik, ami miatt, hogy ez a fajta fonál, ez a nagyon sejmes Baby Soft fonál, annyira nem látványos a mozzanatok. Ezért úgy gondoltam, hogy elkészíteném nektek inkább ezzel a fonállal, és akkor sokkal jobban látszik majd, hogy mit is csinálok pontosabban. Kezdjük is a lilával, ez lesz a csizmának a színe, és mondom, hogy hogyan fogom csinálni. Ez a fonál körülbelül egy 3,5-es, 4 mm-es horgolótűt igényel, ezért én hoztam hozzá egy 3,5-es horgolótűt, és ezzel fogjuk elkészíteni a csizma alapot. 9 darab láncszemmel fogunk kezdeni. Picit ránagyítunk. Egy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 és 9. 9 láncszem. A kezdőszem az egy úgymond emelés, attól számított második láncszembe fogunk dupla rövidpálcát készíteni, 1, 2, és innentől kezdve lefelé 6 darab rövidpálca jön. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A legutolsó láncszembe ide 3 darab rövid pálca jön, hogy meg tudjunk fordulni a másik oldalra. 2 és 3. Átfordulok a másik oldalra, és a szemet megfelezem, és láthatjátok, hogy nem ide kell a nagy lukba beölteni, hanem ezekbe a mellék lukakba, ami a láncszemünknek a másik fele. Szóval oda fogunk beleölteni. 7 darab rövid pálcát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és összekapcsolom ezzel a láncszemmel az elejét a hátuljával egy kúszószemmel. Így. Ezután emelek felfelé egy láncszemet. Ja, leszámoljuk, hogy hány szemnél vagyunk. Ez a második sorunk, és a sor végén 19 darab láncszemnek kell lennie. A sortól számított második láncszembe ide dupla rövid pálcát készítünk. 1, 2. Ezután haladok lefelé 7 darab rövid pálcát. 1, 2, 3, 4, 5, 6 és 7. Ide értem a sor elejére. Itt minden egyes láncszembe 1, 2, 3 darab láncszembe dupla rövid pálcát fogok készíteni. 1, 2, 3, 4,
5 és 6 darabot. Így. Ezután 7 darab rövid, vagy 6 darab rövid pálcát fogunk megint készíteni. 1, 2, 3, 4, 5 és 6. Beértünk ide, itt ez a láncszemünk, ez az előző láncszemnek a kúszószeme, láthatjátok, hogy ez ilyen nagyon lapos, nagyon keményen ott van, be van csúszva, úgyhogy a fölötte lévő, amit készítettünk fölötte láncszemet, ezzel fogjuk összekötni egy kúszószemmel. Ez a harmadik sorunk, 23 darab rövid pálcával kell zárnunk a sort. Itt emelünk egy darab láncszemet megint felfelé, és megyünk, haladunk tovább. 7 darab rövid pálcát fogunk készíteni. 1, 2, 3, 4, 5, 6 és 7. A következő láncszembe jön egy dupla, ide lentre. 1, 2. Jön egy szimpla. A felső sarok részbe, ide, megint jön egy dupla. 1, 2. Megint jön egy, egy szimpla. Megint jön egy dupla. 1, 2. Megint jön egy szimpla. Megint egy dupla. 1, 2. Megint egy szimpla. És végül megint egy dupla. 1, 2. Ezután 6 darab rövid pálcát fogunk készíteni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, és ide megint beértünk az a kúszószemhez, szóval nem ide rakjuk a következőt, hanem a láncszembe, amit ide tettünk. Ezt a kettőt fogjuk összekapcsolni egy kúszószemmel. És most pedig emelünk felfelé, ez volt a negyedik sorunk, és a negyedik sor végére 27 darab láncszemnek kell lennie. Emeltem felfelé egy láncszemet, és most pedig a külső szemekbe fogunk dolgozni. Ami azt jelenti, hogy ide. Ide rögtön a tőbe nem rakunk, mert ugye ez a kúszószemünk volt, és itt emeltünk, ez lesz majd újra a következő szemre, és innentől kezdve kezdjük megint a rövid pálcát. 1, 2, sima rövid pálcákat fogunk készíteni, 27 darabot. A sor végéhez értem, és most összekapcsolom egy sima rövid pálcával az előzőleg felemelt, ugye ez volt a kúszószem, és a mellette lévő láncszem az emelésünk, úgyhogy oda belekapcsolom, és egy sima rövid pálcával fogom összekapcsolni az elejét a hátuljával, és innentől kezdve nem lesz kúszószemezés, mert nem szeretném, hogy a hátuljában kialakuljon egy ilyen csík, egy csúszás, hanem azt szeretném, hogyha a hátulja egy egységet alkotna, egy ilyen szép, sima felület lenne. És innentől kezdve úgy szintén megint körbe haladok, és simán egyszerűen 27 darab rövid pálcát fogok készíteni. Szóval ennek a sornak a végén 22 darab rövid pálcával, vagy 27 darab rövid pálcával kell, hogy befejezzük a sort. Ez volt a 6. sor, a 6. sor végén 27 darab rövid pálca kell, hogy legyen. Most jöjjön a 7. sorunk, 8 darab rövid pálcával fogunk kezdeni. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. Ezután jönni fog egy fogyasztás. Fogyasztás. Egy rövid pálca. Következő szembe. Megint egy fogyasztás. Egy rövid pálca. És megint egy fogyasztás. És utána a végére pedig 10 darab rövid pálcát készítünk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, és ide jön a 10. a csúcs részben. Most ide beteszem a jelölőt, mivel hogy nem összekapcsolom, ezért biztosra akarok menni, hogy tutira ez a vége. Úgy ide beleteszek egy jelölőt. A következő szakaszban talbetétet fogunk készíteni a cipőnek, ezért már ide is készítettem egy kis kartondarabot. Jelenleg én egy sima, egyszerű papírt használok fel, a keményebb fajtából, ez mondjuk pont egy ilyen csokis papír volt, vagy nem is tudom micsoda, és itt annyi a lényeg, hogy egyszerűen ráteszitek a felületére, ide, és látjátok, a cipőnek van egy pereme itt. Nem annyira látványos, de azért lehet látni. Ez egy ilyen külső peremrész. Most ezzel a külső peremélével, ha itt lefogjátok, gyönyörűen körbe lehet rajzolni ezt a kis papírkát, és tökéletesen bele fog illeni az, amit alkotunk. Hát ezt így elég nehéz, úgyhogy inkább leteszem ide a papírra. Szóval leteszem ide ezt a kis cipőtalpat, és elkezdem körberajzolni. És igazából attól függetlenül, hogy körberajzoljátok, ez eltérhet tőle, szóval nyugodtan lehet utána még formázni, inkább picit csináljatok nagyobbat, és akkor utána még bármikor lehet rajta alakítani, de ez egy jó stabilitást fog adni a cipőnek, amikor majd benne lesz. Mindjárt mutatom. És mint mondtam, ugye a cipőnek a hátulja kicsit csúcsosabb, az eleje picit szélesebb, de még így is lehet, hogy ez nagy lesz bele. Belepróbálom egyszer, igen, ez még nagy lesz, habár mondjuk, igen, itt a hátsó részén kell egy icipicit még alakítani. Valószínű, hogy itt elcsúszott a minta. Ezt itt ívesebbre. Jó, szerintem ez már jó lesz. És ha már egyet kivágtatok, mivel hogy 2 kell belőle csinálni, mivel ez 2 darabból áll egy láb, ugye? Ezért, ha már tudjátok, hogy az egyik mekkora, akkor érdemes, ha ez belestimmel és megfelelő méretű. A lényeg az, hogy ide a perem alá kell beesnie ennek a kartondarabnak. Hogyha ott szépen belesimul, nem feszíti ki, nem nyomódik össze a karton benne, hát körülbelül így, akkor tudjátok, hogy ez a méret tökéletes, és akkor rögtön ebből lehet egy kopit csinálni, egy másolatot, és nem kell utána méregetni még egyszer, hogy mekkorát csináljunk. Azért arra is figyeljünk oda, hogy szélességében ne térjen el a mintától, nekem még itt egy icipicit eltér a szélessége, mert eltolja, utána már nem lesz egyenes a talpunk, hanem picit ilyen fölfelé állós lesz a talp része. Jó. És miután ezt belepróbáltam, teljesen beleillik, akkor utána én ezt ki szoktam még azért venni,
mert sokkal könnyebb úgy horgolni, hogyha nincs ennyire kifixálva a talp. És látjátok, hogyha így leteszem, utána igazából nem lesz az, hogy elferdül ez az egész. Ezért tudnak ezek a lábak nálam így megállni. Nem tudom, mennyire látszik, hogy teljesen megáll a saját lábán. Oké. Jó, akkor én ezt most kiveszem, és akkor menjünk tovább a horgolással. Rendben. Ez volt a 7. sorunk. 24 darab rövid pálcával kell, hogy zárjuk a sort. Mehetünk tovább. Jön a 8. sor. Úgy szintén 8 darab rövid pálcával kezdünk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Majd jön 4 darab fogyasztás. 1, 2, 3, ez már a túloldal, vagyis hát közép és a túloldal, és az utolsó, az már teljesen a túloldalon, ez pedig a 4. Ezután 8 darab rövid pálcát fogunk készíteni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és a jelölő alatt van a 8., úgyhogy kiveszem a jelölőt, ide jön a 8-as, és visszateszem a jelölőt. A sor végére 20 darab rövid pálcának kell lennie. Ez volt a 8. sorunk. Jön a 9. sor. 9 darab rövid pálcával fogunk kezdeni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és ide középre bejövünk, ez már itt a 9, és utána jön egy fogyasztás a teljesen középpontos részben. 1, 2, összekapcsoljuk, és utána átjövünk a túloldalra, és itt is készíteni fogunk 2, 4, 6, 8, 9 darab rövid pálcát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kiveszem a jelölőt, és ez a 9. Visszateszem a jelölőt, ez volt a 9. sor, 19 darab rövid pálcával kell zárnunk a sort. Jön a 10. sor, ez lesz az utolsó sor, ahol fogyasztunk. 8 darab rövid pálcával kezdjük a sort. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Bejövünk megint a középrészbe. Középen elveszünk egyet, fogyasztás. Majd a túloldalon ismét készítünk 4, 6, 8 darab rövid pálcát.
Nem, várjunk csak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és az utolsóba úgy szintén 8. Ezzel elkészült az a sor, ahol még fogyasztottunk, ez volt a 10. sorunk. Itt maximum azért kell a jelölő, hogy tudjuk, hogy hol van a sor vége. Ha jól dolgoztunk, a sor végére 17 darab rövid pálcának kell lennie. Jó? És megyünk sorba, haladunk egy teljes kört, semmi fogyasztással. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15. Abban 17 szem jön ki a végére. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 és 17 darab láncszemmel fejezzük be az utolsó sort. És megyünk még egy sort körbe. Szóval 17 darab rövid pálcával. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és beértem a 9. láncszembe. Na, úgymond befejeztük a cipőnek azt a részét, ami maga a cipő formáért felelős. Ugye beleteszem a talpat, és akkor meglátjátok, hogy mennyire felveszi a formáját, de igazából majd akkor fogjátok látni a valódi formáját ennek a kis csizmának, amikor már meg lesz a szára, meg lesz a zokni rész, amit én most szőrösre csináltam, a másiknál, ennél meg, hát nem tudom, mert az a szőr az nagyon vastag hozzá, úgyhogy majd valami más szint fogok használni. Szóval így fog kinézni jelenleg. Egyébként ezt, hogyha nagyobb méretben készítitek, mondjuk nem 9 láncszemmel indítotok, hanem 11-el, 12-vel, akkor maga ez a cipőforma tökéletesen megfelel egy igazi gyermekformának, gyermekcipőformának. Csak ugye jóval nagyobb méretben kell készíteni, mert ez jelenleg csak egy kis manólábacska lesz. A következő sorban 2 darab rövid pálcát fogunk készíteni, mindjárt leszámolom, hány szemnél járunk most. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18 darab láncszemünk van. Nem, várjunk, még egyszer. Ez a kezdeti pont. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 darab láncszemünk van, hogy ne legyen megtévesztő, és elkezdünk most pedig sima rövid pálcákat készíteni, 2 sort haladunk felfelé. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Szóval ebből a sorból készítünk 2, ezt megcsinálom és jövök vissza. Elkészültem a 2 sorral, most jelenleg így néz ki, így már egész jól felvette a kis csizma formáját, és most jön a legjobb rész, amikor kitömjük, tényleg formailag megformázzuk magát a cipőt, hogy teljesen úgy nézzen ki, mint egy igazi kis cipő, főleg az órába teszek, de nem tömöm túl, láthatjátok, de nem szabad, hogy megkeményedjen, megmutatom, mi történik, a kemény lesz. Így eltorzul az egész. Szóval, hogyha túl keményre tömjük az elejét, akkor nem lesz szép formája a cipőnek. Egy picikét teszek az elejébe, és egy picikét teszek a hátulja részbe. És én itt ennyit tömök bele, többet nem is fogok beletömni, mert számomra így, mindjárt mutatom, szóval számomra így a tökéletes cipőforma. És én ebben nem is fogok utána többet tömni, maximum egy nagyon-nagyon picit lehet majd, amikor az okni részt megcsináljuk. Most fonalat fogunk váltani, ugyanis ebben a részben jönne az, amikor készítünk neki egy kis zokni részt. Ehhez én most egy halványabb lilát fogok használni, viszont én ehhez a másiknál szőrös vonalat használtam, aki amigurumit készít, és van esetleg mondjuk ez a Wellsoftos puha fonala, ami picikét szőrösebb, nagyon-nagyon jól lehet vele dekorálni. De most megmutatom ezzel, és innentől kezdve, ha ti úgy érzitek, hogy szeretnétek ugyanúgy szőrössel csinálni, akkor lehet azzal is. Megmutatom, hogy szoktam én a fonalváltást csinálni. Ennek itt nem lesz annyira a lényege, mert nem fog látszódni, de azért megmutatom én, hogy szoktam. Rajta van a tűn a fonál, és itt is rajta van a fonál. Olyan, mintha most így egyszerre raknám a 2, de nem, hanem belemegyek ugyanabba a szembe, ahol befejeztem, és készítek ide minthogyha nem is lenne ott a másik fonál. Készítek ide egy rövid pálcát. És ezt a 3 egyszerre fogom áthúzni, de úgy, hogy azt a szemet, ami ugye itt volt ez a lila, ezt utána teljesen le tudjam húzni a tőhöz. Így beleolvad, úgymond, mert eltűnik. De természetesen ezt mindenki úgy csinálja, ahogy neki megfelelő. Most itt készítünk egy sima, rövid pálca sort, teljesen körbe megyünk a száron, közben le is lehet vágni már ezt a részt, és ez majd belülre fog kerülni, ez itt nem fog tudni nekünk már kicsúszni. Ezt ide szépen a tömőanyag mögé el lehet rejteni, és így nem fog minket zavarni. Ennyi. Megyünk körbe, sima rövid pálcákkal. Ez lesz az első sor, lényegében a zokni része. Jó. És amikor ide beérünk ehhez a részhez, most én ide alulra fogom tenni a rövid pálcámat, mindjárt megmondom, hogy miért, és rá hurkolok a másik szemre. Azért szeretem így csinálni, mert nagyjából, nem mondom, hogy 100%-osan, de nagyjából eltünteti a 2 szemnek az összekapcsolását. És ezután megint egy másik szembe fogunk horgolni. Most ezt a részt, ami itt van, meg fogjuk felezni. Szóval a belső hurokba fogok készíteni rövid pálcákat. Ennek pedig az a lényege, azért kell így csinálni, hogy kialakuljon. Ja, nem, bocsánat, rosszul mondtam. Nem, a külső részbe kell, bocs. Szóval a külső részbe horgolok. És utána mindjárt elmondom miért. Az előbb csináltuk a belsőbe, és most a külsőbe kell. Na, ezt pedig azért tesszük a külsőbe, hogy maradjon nekünk belül egy láncszemünk, mindjárt másodiknál megmutatom. Szóval itt. Marad nekünk belül egy láncszemünk, ott lesz majd a láb, ott fogjuk horgolni, és itt végül, és itt kívül a külső peremnél, itt pedig lesz nekünk egy ilyen
lehajtható zokni rész. De mindjárt megmutatom. Teljesen körbe megyünk, mindig csak a külső szembe horgolunk. Jó, körbeértem az oknit. Szóval így lesz egy ilyen külső peremrész, ami most még jelenleg nem annyira látványos, mert ugye túl pici. De hogyha valakinek nincsen otthon szőrös fonalap, semmi gond, mutatok egy jó trükköt arra, hogy hogyan lehet díszes zoknit készíteni. Most ide készítek egy lezárást, egy kúszószemmel, hogy meg tudjak fordulni. Emelek felfelé 2 darab láncszemet, és most megfordítom. Azért kell, hogy meg tudjak fordulni, mert jelenleg ez a fele a hátsó rész, és ez a fele lenne a szebbik külső rész. És ahhoz, hogy a külső rész szép legyen, a kihajtott rész, ezért meg kell nekem fordulnom. És most elkezdek mintát készíteni erre az oknira. Ebbe az első láncszembe készíteni fogok a 2 láncszemem mellé még 2 darab egyrehajtásos pálcát. Úgyis összesen 3 darab egyrehajtásos pálca lesz. A következő láncszembe lehurkolok egy sima rövid pálcával. Majd megint jön 3 darab egyrehajtásos pálca a következő láncszembe. 1, 2, 3. Ezutáni következő láncszembe teszek egy sima rövid pálcát. Megint jön 3 darab egyrehajtásos a következőbe. 1, 2, 3, megint egy sima rövid pálca. És így haladok körbe teljesen, és nézzétek csak, hogyha ez így lehajtódik, akkor egy gyönyörű szép mintát képez az okninak körbe. Ezt én elkészítem, és utána jövök vissza. Ide értem a végéhez, a legutolsó szembe egy darab rövid pálcával kapcsolódtam be, és igazából a 3 darab láncszem, vagyis a 2 darab kezdeti láncszemnek ide a felső részébe nyugodtan becsatlakozhatunk egy utolsó összekötéssel, és ezzel igazából zárjuk is a sort. Elvágom a fonalat, és amikor lehajtom az oknit, ezt a fonalat is nyugodtan be lehet húzni a csizmába. Ezt a kis részt. Na és most elkészült lényegében a díszítése az okninak. És ezért mondtam, hogy itt a hátulja igazából lényegtelen, hogy hogy fog kinézni, mert jelenleg az oknink teljesen el fogja takarni ezt a mintarészt. És most így néz ki maga az okni, de ugye ez majd akkor fog teljesen így lesimulni, amikor elkezdjük kialakítani a lábrészét. Most fehér színre fogok váltani, és teszek egy hurkot a tűmre. Körkörös horgolást fogunk végezni a belső körbe, amit ugye az előbb meghagytunk, mert hogy megfeleztük a fonalunkat, és nem itt hátul fogom kezdeni, mert itt már nekem túl sok minden van, ezért én oldalt fogom elkezdeni azon a részen, ami belülre esik a cipőnek. Szóval az egyik résznél ezen az oldalon kezdem, a másik cipőnél pedig a belső oldalon, úgy szintén csak a másik oldalon. Körülbelül megkeresem a közepét, de inkább picit hátrább, és belecsatlakozom egyszerűen az első szembe, így, és innentől kezdve elkezdek sima rövid pálcákat horgolni, és ezt a részt pedig szigorúan nem tömöm ki. Mikor idejövök ehhez a részhez, itt kicsit bonyolultabb, mert itt ugye volt egy összekötés, egy csomó, meg minden, próbáljatok meg valahol bele fúrni, hogy meglegyen itt is az egy darab láncszem. Itt van a szeme. Oké. Szóval végig erre a belső, ezt a belső láncszemet használjuk ki. Ezt. Így jól látszik. Ezeket a belső láncszemeket fogjuk kihasználni. És csak sima, rövid pálcákat fogunk készíteni. Összesen 15 darab sort fogunk felfelé emelni.
picikét vékony a fonalam, de nem baj, semmi gond. És itt is természetesen ti magatok döntitek el, hogy milyen színűre szeretnétek ezt a manót csinálni. Én jelenleg azért csinálom ebből, mert sajnos csak ilyen fonalam van itthon, úgyhogy igazából ez ilyen praktika szempontból. De azt gondolom, hogy a végeredmény azért biztosan nagyon jó lesz. Szóval nem hiszem, hogy problémás lesz ez így. Jó, ide értem a végére, és összekapcsolom az elejét a hátuljával, nem megemeléssel, hanem sima rövid pálcával. Ide nyugodtan be lehet rakni a jelölőt, és a jelölővel elkezdeni számlálni a sorokat. És hogyha megvan a 15 sor, akkor lényegében elkészült az első láb. Úgyhogy én most ezen gyorsan felszaladok a 15 sorral, és hogyha kész vagyok, akkor visszajövök, és megmutatom a végeredményt. És lényegében ebből a kis cuki cipőből kellene 2 darabot csinálnunk, és akkor ezzel meg vagyunk a manólábbal. Szóval én ezt most megcsinálom, és jövök vissza. Szóval elkészült a láb, ilyen lett a végeredmény, és közben megcsináltam ugye a másik felét is, a biztonság kedvéért, mert ha már elkezdtem ezzel a fonállal is csinálni, akkor párhuzamosan dupla gnomot fogok csinálni, vagyis hát ezt a manót. Úgyhogy ennyi lett volna a mai videó, remélem, hogy tetszik nektek, és ha van kedvetek, akkor örülnék, hogyha velem együtt elkészítenétek, és megosztanátok a csoportban, mert nagyon kíváncsi vagyok, hogy nektek hogyan sikerül ez a minta. A mintaleírást azt azért írom minden videó alá, mert ugye ennek nincs kifejezett mintája, ez ami tőlem jön, az készül, igazából ezért nem is tudok nektek képet mutatni róla, hogy fog a végeredmény kinézni, de igazából szerintem már most nagyon cuki. Szóval, hogyha van kedved, gyere és tarts velem, ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomj egy lájkot, kövess be, oszd meg, és iratkozz fel a csatornára, hogyha még nem vagy csatornatag. Köszönöm, hogy itt voltatok, további szép napot kívánok nektek, sziasztok!